Üdvözlök mindenkit, ez itt a Le Noir következő része. Itt van velem ezúttal Feri! Igen, én vagyok itt velem. Hát hogy meg is tapsoltalak. Igen, régen Legalább te már. egyedül. Ferit már régen hallottuk, ugye. Szerencsére. Két képzés plusz munka mellett azért nem érek ki rá. Hát, na. Azért, igen. És hát ugye... Na várjál, most ez... Jó, oké. Elfelejtettem, hogy csak 30 FPS. És hát igen, ugye... Volt már egy súlyos balesete, de sikerült elhárítani a problémákat. Muszáj volt felhozni. Ne, én nem mondtam semmi, én csak annyit mondtam, hogy baleset. De hogy én nem említettem, hogy mi történt, egész pontosan, csak hogy történt valami. Na jó, senki sem tudhatja meg, hogy eldobítottam a WC-t. Oké. Na hát itt akkor... Lunar végigjátszás... A stúdió titkárnőjének esete. Hajrá! Ajaj, ebből baj lesz. Ja, és kimaradtunk egy átvezetőből. Ezen viccelődtünk Eddel, érted? Ó, hát majd akkor legfeljebb megnézzük YouTube-on. Hát az meg kell nézni YouTube-on, mert hogy pont akkor léptem ki, amikor ez a buzi valami olyan átvezetőt játszott le, amit én most nem fogok tudni megnézni emiatt. Tehát muszáj leszek felmenni netre. YouTube-on meg kell néznem ezt a videót. Most ez azt jelenti, hogy ki kell, hogy lépjek. Mondjuk lehet, hogy nem kellett volna kilépni, most már mindegy, kiléptem. De ja, most YouTube-on meg kell néznem ezt a videót, úgyhogy nézzük, akkor nézd meg, hello, tehát most nézd meg, hogy milyen értelmes a chat. Szóval igen, szóval akkor most be kell írnom YouTube-on, hogy Noir. Mi volt ez? Mi ennek a neve? Az előzőnek. Stúdió szekretár... Ja, az előzőnek? Az a... Hol van itt? Valami fehér cipő, valami. Mindjárt visszajövök oda, mert... Ez a izé... Töltsed már be! Elnyitottam a YouTube-ot közben is azért így... A Wild Shoe Slaying. Most meg kell, hogy nézzük azt a videót, mivel ugye az kimaradt a végigjátszásból, mert hogy olyan jó az a játék. Pont úgy léptem ki, hogy az nem maradt meg, szóval... Hát meg kell tanulni azért úgy kilépni, hogy megmaradjon mi? Hát ja, most egy olyan videót kell ráadásul keresnem, ahol nincsen kommentár. Hát ebben van. Hát ez kurvára sokáig fog tartani, mire találok egy kurva videót, amiben nincsen kommentár. Nekem csak az a szájba baszott átvezetőkes, semmi más. És tutira nem fog megtalálni, tehát tutira nem fog megtalálni. De ez nem is az szerintem, ez még korábbi. Jaj, kurva életbe! Nem hiszem el, bazd meg. A jó kurva életbe, bazd meg. Hogy fogom én ezt megtalálni? És még érted, viccelődtünk ezen Eddel. Hát bazd meg, ez most így igaz lett. Ez bizony igaz lett. Ez nem annyira jó így egyébként. Ez egy rohadt nagy fasság. Az. Azt én nem lehet megidézni. Nem lehet, mert nem azt kezdte el lejátszani, hanem valami teljesen mást. Hát, ha ebben benne van, nézzük. Nézzük. Nem, ez pont a végéig megy, aztán talán a következőben benne van a legelején talán. Hogyha nem, akkor teljesen kimaradtunk belőle és ennyi. Így van, most akkor pedig kimaradunk ebből a videóból, mert az Le Noir egy ekkora istentelen nagy fos. Egyszerűen nem játsza le azt a videót. Én meg nem fogom újra megcsinálni ezt a szart, csak azért, hogy egy szájba baszott videót megnézzek. De Óci, engem nagyon érdekel ám a videó. Akkor keresd meg, akkor keressük együtt, jó? Mert ez így nem lesz jó.
Hol a büdös? Na várj, ebbe a videóban lehet, hogy benne van. Remélem nem beszél a tag. Úgy látom, hogy ebben benne van. A minősége az... Na, az is jó. Zsír. Na, megtaláltam a videót, minden meg van oldva. Probléma megoldva. Hát ez fasza. Na, hát ez zsír. Úgyhogy hát akkor most le is játszom. Mindjárt le is játszod? YouTube! Már mindjárt lejátszod? Hát igen, hát nem bírtam lejátszani. Hát nem bírtam lejátszani, ennyi lett volna. De mindjárt lejön. Lehet, hogy beletekerek. Akkor ki fog dobni. Hiba történt, váratlan hiba történt és leáll. Mi jó, hogy ilyen jó az a weboldal, ugye, mert hát mi lenne velünk nélküle. Szóval a RedTube-on sokkal jobban működnek a dolgok. Na, most ezt akkor újra frissíteni kell az egész oldalt, úgy néz ki. Visszatekerünk ide. Most már ilyen. De ez azért jobb, nem? Mindjárt meg lesz ez. De ez miért nem játsza le? Mi a fasz? YouTube, az Isten faszát. Megint frissítek akkor egyet. Most már innen próbálja lejátszani alapból. Nézzük. Nem tudja lejátszani. Pedig itt van, látom, pont ez az átvezető kellene nekem, amit nem bír lejátszani. De mi az, hogy csak 360p-be képes elindítani? Miért? Miért egy ilyen hulladék a YouTube-os? Itt a faszát, bazd meg, csak 360p-be tudja lejátszani. 360p-be elindul, semmi másban nem indul el, érted? Hát én beszarok itt helyben. És csak 360p-be játsza le. Jó, itt van leszarva, 360p-be nézem meg akkor. Hát abban legalább jó. Hát befosok, esküszöm, csak 360p-be tudja lejátszani. Még abban sem, nézd meg. Nem, abban se fogja. Mi a kurva Isten fasza van, hogy... Ez az oldal egy hulladék, én... Ezt nem hiszem el. Eléggé szégyen az, hogy hogyan működik ez. Én ezt vagy nem hogy hogyan hiszem el. nem. Nem képes egy kurva videót lejátszani. Mi van ez? Az Isten faszát! ezt vártam. Ez amikor beletekelsz, akkor szokott inkább előjönni, de most is előjött. Hát igen, ja, hiba. Hát akkor mégse nézzük meg ezt a videót, ugye, pedig szerettem volna, hát a szájba baszott YouTube nem képes egy kurva videót lejátszani. Ez már jó videó Na! szint. Na, elindult 240p-be, vagy mi ez? 360p. Jó, fosul néz ki, de hajrá, legalább működik. Ez az, megnézhetjük. Na nézzük. Why did you kill Mrs. Terrell? I have no recollection of the people I have killed. Mellett sem merek tekerni, mert ez még nem az a rész, de nem merek bele tekerni, mert elromlik az egész. Azonnal vége. More than you could ever imagine. De még sokára lesz a kurva életben. Na jó, beletekerek. Próbálj meg akkor beletekelni, de... Csak addig megyek, amíg szürke, amíg világos szürke, mert Stuart Ackerman, az látom, hogy be van I'm töltve. charging you with the murder of Teresa Terrellson. Nekem néha akkor is szar egyébként. Ne! Jaj, azt hittem, hogy most hiba lesz. Még egy kicsit. Beletekerek. Még kicsit. Na, innentől mehet akkor. Ez az, amit nem tudtam megnézni, mivel egyszerűen a játék nem akarta játszani ezt az átvezetőt nekem, miután betöltöttem a mentésemet. Remélem megéri ezek után. Biztos, hogy nem. Szerintem nagyon szar lesz. És tudod mit? Még fel is váltak 720p. Hát ezt nem hiszem el. Még fel se tudtam váltani, érted? Csak gondolkodtam rajta, hogy talán megpróbálom, de nem. Nem, igazából basszam meg. Akkor megint frissítünk egyet. És ez nem a netemmel van, nem a netemmel van probléma. Szerintem YouTube nem bírja lejátszani. Ezt az egy videót valamiért pont ami kéne nekem, az nem tudja lejátszani, hogy a kurva életbe, bazd meg. De 360p-be kapcsolok, akkor azonnal elindul valamiért, nem értem.
Nagyon el van baszva ez az egy videó YouTube-on. Most már hátra meg tudjuk nézni. Na nézzük. Most már figyelj, még 1 perces a videó. Fél órát szenvedtem ezért, most már csak működni fog. Hajrá! Összeteszem a kezemet és imádkozok. Vidd a szekeret onnan, ne. Ne is nyújj hozzá. Jaj. Ki ne akadjon. And now my heart's a blazing ruin. You say that you were only fooling. Don't walk away. Don't do me wrong. Don't leave me singing this torched song when I'm burning. Ezt vártuk. Szóval, na hát ezt a videót nem tudtuk megnézni, ugye? Úgyhogy szerintem megérte ezt a fél óra szenvedést. Mire benyitottam. Most pedig megyünk, és elindítjuk a játékot. Játék indítása. Betöltés. Közben írt el. Ez még nem. Fél óra és ja. Remélem nem basztam el azzal, hogy írtam üzenetet. Ajaj. Na. Azért már fél óra múlva még nem fogunk tudni játszani, úgyhogy. Drücke Position 1. Nem. Nem. Folytat. Úgy. Na, végre tudjuk folytatni. Megnéztük az átvezetőt. Csak 1 órába telt onnantól kezdve, hogy felhívtál. Hogy elkezd. A stúdió titkárnőjének esete. Ez nagyon bajosnak tűnik, hogy kábán sétálok. Ajjajajaj, egy bácsi egy csőkulccsal. Én ezt összettem, a vonat fogja elcseszni. Én is amúgy. Yes, I'm aware that it's an election year. Keep a hold of your head, Counselor. Now is not the time. It would appear that someone has hocked a rose gold wedding ring and matching engagement ring. Sound familiar? Deirdre Muller. Press the pawnbroker and see what you can find out. The address is 348 South Main Street. The Muller case goes before the grand jury next week, and the DA does not want any egg on his face. Then get out to the railroad depot on Santa Fe Avenue. We have another poor unfortunate found this morning beside a railroad line. 40-year-old white woman. Right, Skipper. 40 éves, nekem nem tűnt annyinak, nem fiatalabbnak tűnt. Na menjünk. Hagyd itt a kalapodat. Ja, az nem is az övé. Another body. A kalap az nagyon kell. And Deirdre Muller's ring. The Emperor may soon have to come to terms with the fact that he's wearing no clothes. Exactly. Did you get that Tudod, mit jelent? shoved up your ass,
Mi vagy Yeah, mi? what your old man paid college. De ne, hova megy? Ezt tudod, nem lehet itt kimenni, mert el van orra szólva. Hát ezt tudod mit jelent? Autóba ülsz? Viszont. Menjünk a... tárokházba először. You've got to admit, this is looking odd. Anyone can pawn a ring. Íj, bazd meg! Jesus, no! Bocsánat! Ajjajajajaj. Ez csúnya volt. But if you take it along with all of the kicsit other indicators, balancíroznom kellene a Hugo Muller hangokat. was identified by Az autó előbb eléggé hangos volt. Igen, a direkt... Szeretem ezeket a nagy hangos hangokat, mikor vezetek. for God's sake. Direkt így he csinálom always meg. maintained he was Na set most up. így lesz akkor. Any Central unit, 459 suspects to be taken into custody at the trolley station on Lucas Avenue. Stand by for further. Vigyázz! Bazd meg! Íj, nagyon majdnem odabasztam. Calm down. Meg is jöttünk. Hát ez rövid volt. Ha úgy érzed, mint egy elmebeteg, akkor persze, hogy rövid volt. Be se tartod a... Mi az, hogy elmebeteg? Ugyan már, hát... De meghalt valaki? Azon az egy faszin kívül? Akit elbasztam? Elbasztam valakit azon egy emberen kívül. Ja. Jogos. Hát ez belefér, ez egy ilyen hiba, de hát Detectives először. Phelps and Galloway, LAPD. You have a rose gold wedding and engagement ring? David Bremner. Ó, itt Give vihar something lesz. for this pledge. Reméljük még nem Come most. money. Now you guys are gonna leave me short. How much did you give? 50 bucks? Try another number. 20? Try 10. Feel lucky you're getting it. I have the rings right here. Ó, ott szép baj lesz, én úgy érzem, hogy hamarosan vihar lesz itt, és az nem lesz nekünk jó. De miért? Én nem merem a gépet így hagyni, hogyha vihar van. Nem lesz semmi baj. De nem a faszt, nem. Félek. What's this mark here? Maker's mark. Nem fogsz engem szeretni, hogyha elég hamar eltávozok. Hartfield's Jewelry down on Broadway. Thanks for the tip. Ha elmegy az áram, akkor kikapcsol a gép, de nem romlik el. Én félek a villámtól, hogy bebasz. És fáj. Elég sokan laknak körülötted, de egy olyan helyen nem hiszem, hogy pont téged választanak ki villám, hogy oda csapjon be. Nem bal szerencsés vagyok, Does hogy this mark bármi. mean anything? Hallmark. Gives you an idea of the quality. Hello. What have you got on the guy who brought these in? Goes by the name of Percy B. Shelley. Gave an address. 15 Poland Street, London, Tulare County. Can you give us a description of the man who pawned these rings? Not sure. Medium height, medium build, dark hair, I think. Sorry. He just had one of those forgettable faces. We'll be in touch, Mr. Bremner. Nála kaptok a címét akkor. Vagy mi? Ügyesebben vezess. Felé vigyázzna, hogy valami jobb legyen. Hol vagyunk? Viszínek? Na vasút, menjünk akkor vasútra. Vasút és fuvarozási telep a hely, ahol az áldozatra találtak. Hajrá! Jussuk oda egybe lehetőleg. Hoppá! We have a problem. We could have the local troopers check out the Tulare County address. The address is bogus. Kirk is having fun with us. The guy who's been sending the Dahlia letters is also the guy who... Ajajajaj! How do you figure that? Percy Bysshe Shelley wrote the poem that came with the Dahlia letters. The Dahlia letters intended that the man who killed Elizabeth Short may have also killed Deirdre Mullen. And how do we prove that, no? Ajajajaj! Ezek a hangok.
come on! There's people there! És? Hogy kell oda jutni? Júj, vigyázz! Nem. Mennyire közel haladsz el amúgy emberek mellett. Hol megyünk? Jaj, na így kell bejutni. Megvan. Jajjajjaj. Parkolj sírekre, jó lesz az. You boys ready? Follow me. We should keep this development with the rig. Ah, nincs, megjavították az automat. Milyen kedves. We're all on same team. Jó, hát meddig lesz még jó ez az autó? Skipper will decide. Miről beszélsz? Nem tudsz vigyázni az autókra, erről? Mi? Mindig nagyon óvatosan vezetek és körültekintően. Nem. De. Dehogy. Hard, isn't it? Yeah. I look after all the rail depots. What have you got? The Negro, Nelson Gaines, called it in. I came down here to make The sure... Negro. Jameson found the body? Something like that. Guy Az a makes me Negro, az sick. Negro is lesz vajon? We'll talk to the coroner. Keep an eye Igen. on both of them. Konkrétan így hívják a fekákat. Negro. Még először... És ezzel van baj? Ezzel nincs baj. Először körbenézek, megnézem a nyomokat, meg mindenszer. Na, megint a gyűrű. Another missing ring. Certainly seems I've been swabbing a lot of bare fingers recently. Már lecsuktunk 2 embert gyilkosságokért, közül mindig ugye ez a gyűrűs tag volt, és nézd csak, hogy mennyire szar ez a... Nézd már, az a háttér, az ott egy JPG. És most neked mi bajod van? De hogy ez milyen hülyén néz már ki? Tedd már le a kezét az Isten faszát! Hát nem igaz. A fejét nézd meg, te fogyatékos szar. A fejét, bazd meg. Mármint ne bazd meg, de... Jó, akkor Mert nézzük. így jár a kezed fölötte. Smell? Very good. There is the usual evacuation smell, but it appears she's been living rough for quite some time. Very strong smell of alcohol. The autopsy will tell, but I would assume that she was inebriated. Can you be more exact about the time of death? No later than 2 a.m. The state the body was in, a 1 or 2 hour window is the best I can do. Jó, hát ezt megvizsgáltuk. Azt hiszem mindent. Nincs más, amit meg lehet. Aha. Akkor nézzük. Itt egy táska. És azt fényképezgetik. Én most pedig jól összefogdosom új lenyomatokkal. Imádod, hogy mindent összefogdosol, amit csak találsz. Mi ez, pénz? Ugye pénz? Ne, a picsába csak itt levél. Én nem, ezt nem fogom elolvasni. Hagyjatok. Nem olvasom el. Majd ő tudja, hogy mi van vele. Már kiszedi belőle a lényeget. Ja. Elég szépen ír amúgy. Az én kézírásom lenne, az sokkal jobb lenne mondjuk ide. Minden másik szót át szoktam húzni, mert sose tudom leírni elsőre. Jaj, az szarul írva. Mondanád, hogy írás tudatlan vagy? Nem, mert tudom, hogy kell leírni a szavakat teljesen, csak a kezem nem jár úgy, hogy le is tudjam őket írni. És ha van egy hiba benne, akkor már egyből áthúzom, ez zavar, hogy nem tökéletes. De már évek óta nem írtam papírra sem. Nincs szükség rá. Someone was trying to get her to come home. Filmkompánia. We could go over to the lot and see what they know about her. That's gonna be difficult, Cole. Keystone Studio lot closed back in 41. Ah, shit.
Akkor ez nem lesz túl hasznos, gondolom. Ott volt egy gyufa, azt nézd már meg! Mindenhol gyufák vannak. Nye. Az is... Na! Picsába! Na! Nézd már meg! Hogy működik? Na végre! Az, meg tudtuk nézni. Maybe someone at Mensch's will remember her. Bevásárló lista. Vagy to-do list esetleg. Csinálni is. This is a chit for personal items, not booze. It's not even worth investigating. Nem azt mondta, hogy it's not even worth investigating? És erre azt írta, hogy ezt érdemes megvizsgálni. Én úgy értettem, hogy azt mondta volna. Na mindegy, hát nem tudom, majd ezt vissza kell nézni esetleg. What are you thinking, Ray? The city keeps tossing us dead bodies. We're just running to catch up. It would take a smarter man than me to connect that. Ez mi volt? Azt hiszem felrögtem őket, de erre nem számítottam. Ott a vére, nézd meg! Azért... Azt a kurva. Azt... Van egy nyomozó elveszíti a hideg vérét, de azért nem szentett húzni. Na várj, ezt is neki rakom. Menj innen! Ja, most meg nem megy. Oh. Ez a játék most hirtelen kapott tőlem plusz 2 pontot. Ezt hogy nem vettem ide egész, hogy hasonlót csináltam korábban, de... Hoppá. Na várj, most jól neki lökök. Sa! Ez kurva jó. Ezzel el lehetne lenni egy darabig. Az biztos. Elment tiszta vére fel mindenhol. Azt is már meg kell vizsgálni. Ez már nekem is fáj. Ez kurva jó. Sa! Ekkora már. Milyen csattan. What's your beef with this guy, Phelps? Hogy tök nyugodtan fényképezni, minden el van, és aztán hirtelen jössz te. Hát ezt is váltam neki. Nem. Nem. Ezt a faszit valamiért annyira nem lehet. De ezt... Leave him be. Ez a kedvenc funkcióm a játékban egyelőre. A vezetésen kívül. És nem is szólnak rám túlzottan, ez a galovány néha mondja, hogy hagyjam már békén, de de miért? Kurva élet. Na várj, menjek közelebb? Úgy. Na, ezt csodálom, hogy az még föl kell. Ezt is fel lehet szerintem. Nem lehet szaladni, az a baj, néhol nem szabad szaladni. Pedig a bullára rádökhetnél egyet. Ja. Jaj. Detective Phelps, LAPD És homicide. tök nyugodtan beszéltek John utána. Ferdinand Jameson. We need you to answer some questions, John. If you don't mind,
I prefer Ferdinand. Don't push your luck, knucklehead. What were you doing to the body, Ferdinand? Are you sure you won't be upset? Try me, Ferdinand. I was kissing her. Megint erőszakosság. Turn out your pockets, Ferdinand. Hát a rossz példát mutattál, és most már mindenki verekszik. Classic Carmine. Is this yours, Ferdinand? No. I found it near her purse. I thought she could use some lipstick. Rusty, stop! Don't hit him. Oké, előtted van John Ferdinand Jameson? Itten van, igen. Oké. Nézzük, akkor először megpróbálom megfejteni a kapcsolatot a bizonyítékokkal. Na, majd csak akkor mondom meg, hogyha már úgy kéred az a tanácsomat. Took a look. Kétségbe van. Doubt. Azt mondod? Ja, gondolom itt úgy feltől elfelé van, hogy te is úgy csináld, hogy az első, amit elsőt kell néznem, az van fenn. Ez az volt, hogy a... Evidence. Ez az evidence. Igen. És te azt mondod, hogy kétségbe van? Így van. Akarod tudni, mit kell nyomni? Így van. Ez igaz? Mondjuk igen, annyira nem néz félre. Van benne valami. Csak még hozzá kell szoknom, hogy ilyen furcsa feje van. Wasn't any to take. I found her lipstick and her matchbook over on the mat. Not much else. You found the body? Yes, I did. I work here. I was coming off shift and headed home. Na ez már kétségben van, mert félrenéz. Kezdesz egyre jobb lenni. Why didn't you report the body, Jameson? Do you know how this is gonna look to a jury? A jury? What gives? I could tell that she was dead. I came through here about midnight last night. She wasn't here then. Let me belt him again. You're under arrest, Jameson. We'll see how this plays out. Until then, you can think a little on how you'd like to be treated if you were found dead. I'm telling you, it's not illegal. Me and some friends of mine... Imádom, hogy amióta fellöksz mindenkit, azóta már ez is idegbeteg lesz. Elobban jó baj. Nem akarsz bejönni? Detective Phelps and Galloway, homicide. Can you tell me exactly what happened? We were shunting cars over to the main line when I saw this man Megtaláltam a lying bűnöst. on top of this woman. The woman wasn't moving and seemed to be in a bad way. What time was this? About 7:30 this morning, sir. Thanks for your help. Have you given Patrolman Hart your details? I have, sir. Thank you. You can go now. Ő volt ez szerintem. Munkahelyeden vagy, hát és ez problémát jelent? Hogyha hangosan nevetsz a munkahelyeden? Még ő szól nekem, hát hogy elbánnál ezzel a faszival? Felső sapkáján. Jaj. What's your beef with this guy, Phelps? Phelps, leave him be. Te szóljál már bele! Pont te mondod meg nekem, hogy mit csináljak? What's your beef with this guy, Phelps? Ilyet miért raknak fel? Jaj, ez kegyetlen jó, imádom. Ide be kéne adra tolni. Annak neki.
Ez volt a legjobb, amikor még a társam is elesett benne. Ez is nem, ez se rossz azért, hogy így neki lököm a fejükkel. Így. What's your beef with this guy, Phelps? Én csalódott vagyok mindig, amikor nem sikerül. Phelps, leave him be. Nem, menjünk. Cole Phelps, badge 1247. How can I help, Detective? I need an address on Levine's Liquor. Closest store to the Santa Fe Avenue rail yard, if possible. Just a moment, Detective. Closest store would be the one at 939 South Hope Street. Thanks, ma'am. Na, induljunk. Biztos örülnek, hogy végre elmész. Ja. Menjünk a bárba először is. Oh! Ja. Hát... Hops. Akkor nem megyünk a bárba. I look after all the rail depots. What have you got? Ugye nem kell most mindennek. Ugye most nem kell az egészet újra megcsinálni. Csak ezért! Elmentek a picsába. Jameson Something like that. Szerintem tökre poén lett volna, hogy átgázolgatt a büntény helyszínén, meg minden. Ó, hogy basznád meg. Öcsém, ekkora egy szart. Ezért tart ez a végigjátszás egy kurva sokáig, mert minden más kétszer kell megcsinálni, mert valami elbaszódik. Another missing ring. Certainly seems I've been swabbing a lot of bare fingers. Ó, ez nagyon-nagyon sokáig fog most tartani. Tedd le a kezét! Tedd már le! A fejét nézd meg! Smell? Very good. There is the usual evacuation smell. But it appears she's been living rough for quite some time. Very strong smell of alcohol. The autopsy will tell, but I would assume that she was inebriated. Can you be more exact about the time of death? No later than 2 a.m. The state the body was in, a 1 or 2 hour window is the best I can do. Olyan rossz ilyenkor, amikor már tudod, hogy mit kéne csinálni, meg mi hol van, és mégis újra kell. What have we got here? White female, approximately Van benne 40 years of motor. age, lipstick smudges on the face, but no Triciklit writing, találtam, at nem least tudtam nothing vezetni legible. sajnos. A blunt Pedig force akartam trauma ugratni egy to the létrán temple, vele. nose, and eye regions. Ligature marks point to the probable cause of death being strangulation. Any idea of the time of death? From her temperature, after midnight would be my guess. Morning, lady. Ugye lesz, hogy áttapaszol ezeken. És akkor az nem számít beszennyezésnek? Csak az, hogyha kocsival behajtok? Akkor egy hülyeség. Most se akarod elolvasni ezt a szép üzenetet? Nem, menjünk tovább. Most végig kell várni, amíg elolvasod, ez nyomorék. Csak azért, mert behajtottam ide autóval. Most ez olyan nagy bűn. Nagyon túlzásba esnek ezek, hát semmi baj nincs ezzel. Nem itt az nem lett volna nagy bűn, hogy 6-szor betörted a koponyájukat. Ja! Az teljesen rendben van, de autóval nem menjél oda. Someone was trying to get her to come home. Azért egyszer megy lök fel Go meg over to the lot and see what they know ezután about már ennyi bosszú jár azért. That's gonna be difficult, Cole. Keystone Studio lot closed back in 41.
This is a chit for personal items, not booze. It's not even worth investigating. Ez van, fel. Jaj, ez már megint ez. Jaj, ezt nehéz megnézni. Most hiszem, hogy hamar sikerül. Igen, mert tudom, hogy melyiket kell nyomni, azt, hogy megnézze, a nyomorék. What are you thinking, Ray? The city keeps tossing us dead bodies. We're just running to catch up. Nagyszerű. Nope. Nope. What's your beef with this guy? Ah, elesett utána a másik. Jaj, de jó. Megnézhetjük, hogy el fogja püfölni. Detective Phelps, LAPD homicide. John, Ferdinand, Jameson. We need you to answer some questions, John. If you don't mind, I prefer Ferdinand. Don't push your luck, knucklehead. What were you doing to the body, Ferdinand? You sure you won't be upset? Try me, Ferdinand. I was kissing her. It's not against the law. Shut up. There's no Take law your against beating it. like a man. Turn out your pockets, Ferdinand. Classic Carmine. Hey, can you give me a hand? I got a hard case I need to break. Is this yours, Ferdinand? No. I found it near her purse. I thought she could use some lipstick. Rusty, stop! Don't hit him. You went through her purse? Wasn't like she needed it. Took a look. Did you take any money? Wasn't any to take. I found her lipstick in her matchbook over on the mat. Not much else. You found the body? Yes, I did. I work here. I was coming off shift and headed home. Why didn't you report the body, Jameson? Do you know how this is going to look to a jury? A jury? What gives? I could tell that she was dead. I came through here about midnight last night. She wasn't here then. Let me belt him again. You're under arrest, Jameson. We'll see how this plays out. Until then, you can think a little on how you'd like to be treated if you were found dead. I'm telling you, it's not illegal. Me and some friends of mine... Clyde, you get this sack of shit into a cell. I'll deal with him later. Sure, Rusty. Detective Phelps and Galloway, homicide. Can you tell me exactly what happened? We were shutting cars over to the main line when I saw this man here lying on top of this woman. The woman wasn't moving and seemed to be in a bad way. What time was this? About 7:30 this morning, sir. Thanks for your help. Have you given Patrolman Hart your details? I have, sir. Thank you. You can go now. Morning, ladies. Aztán mindent megnéztem.
Annyira jó hangja egyébként. Phelps, 1247. How can I help, Detective? I need an address on Levine's Liquor. Closest store to the Santa Fe Avenue rail yard, if possible. Just a moment, Detective. Closest store would be the one at 939 South Hope Street. Thanks. Na. Akkor menjünk megint a liquor store-ba, csak most másik irányba. Igen, most jó lenne, ha nem kéne még egyszer ezt. Hey, come on! Ki tette azt oda? És miért? Milyen indokból? Pont átférek ott. Just go easy, Phelps. Mondtam, hogy átférek. Apa, de bazd meg! Ez szemétség. Yeah, I read about that. Azon fel lehet menni? People are starving. They can't do that. Want to sell the food to fund the civil war against the communists. Really? Guess that's okay. Armies can't fight without food. You spend all your money on weapons, but you still have to have the will to fight. Fortunately, the Reds will win in China. Watch your mouth. You know what you're saying? The people of this country overthrew the king. Mi a fasz? Figyelted? Figyelted? Még hogy én vezetek veszélyesen? KGPL to all units. Union and Rockwood Street. Union and Rockwood Azért vele is Street. vannak Unit to handle code 2 identify. Breathe, Phelps. Breathe, damn Aj, it. csúnya hangja van. Motornak valami baja van. Vajon mitől? Nem is értem. Nem értem. Jónak kell lennie, hiszen zsírúj. A vasútállomáson javították meg nekem. Reméljük itt is megfogja. Watch where you're driving, you maniac! Bazd meg! That's gonna kill us! You're not helping. Túlélte. Még megvan a kalapodad és mi vagy. I'm sorry, sir. Police officer. I need your car. Fine. One goddamn day. Hogyha egy hordpadást is találok rajta. Hú, ennek jó hangja van. Ez biztos gyors lesz. Szállj már be! Te hulladék! Szállj már be! Tetszik, hogy az ajtó az ilyen 8 centi vastag. Vagy nem 8, hanem van az, hogy 20 is vastag. Na ez biztos gyors lesz ez az autó. Annyira mondjuk. Meddig lett gyors? Annyira nem azért. Így gyorsabbra számítottam ennél. Vigyázz! Could you try not killing the people that pay our salaries? Csúnya volt, de túlélte. Az szépen túlélte. Nem hittem volna, hogy ezt tud lehet élni, mert az eléggé nagyon nagy a basztó. Jöttünk. Someone reports that. Szerintem hallják, hogy megértettek.
can I do for you? LAPD, Phelps and Galloway. We're making inquiries into the murder of Evelyn Summers. Evelyn? She's dead? You knew Evelyn Summers, Mr. Robbins. Yes, I knew Evelyn. I was a good friend of her ex-husband. She kept some of her stuff here. Can you show us, please? Sure. Come this way. Én cuccait. You got some fine stock here, Mr. Robbins. Well, you let us take some for the road, this case might get solved a lot quicker. He's joking, Mr. Robbins. She kept a bed here, but I probably shouldn't have let her. An alcoholic in a liquor store, that was never going to work out, was it? We'll take a look around. I'm guessing Evelyn hadn't held down a job for quite some time before she was killed. Rollins Bowling Alley. Maybe Evelyn did something other than drink in her spare time. Rawlings. I know that place. Corner of 9th and Grand. A lot of cops bowl there on Tuesday nights. When exactly did Evelyn work in the pictures? A few years ago. She worked in legal copyrights for music. Jó. She wasn't always such a loner. Evelyn was reading Aristotle? Evelyn wasn't stupid. The only stupid thing about her was her need to drink. And she was borrowing books from Grosvenor McCaffrey. Mi? Oh. Hova tűntetek? Na, előtted van Robbins. Igen. We're trying to account for Evelyn's movements yesterday. She came by in the morning. A social visit? To pick up some of her things? She had a couple of bucks and bought a quart of rye. Kétségben van. Biztosan? Hát olyan hülye fejet vág, és nem hiszem, hogy van erre bizonyítékom. Vagy lenne bizonyítékom. Mert akkor lehet hazugságot választani, hogyha van rá bizonyítékom. Hogyha nincs, akkor csak megkérdőjelezni lehet. Kura mentő? Egy férfival jött és vett egy liter rózsapálinkát. Rózsapálinkát. Rózsapálink. Én okosnak érzem magam, hogy én látom a választ, és akkor te meg nem, és haha, én okos vagyok.
Na, mit tett választasz neki? Nem tudom, kicsit olyan idegesnek tűnik, úgyhogy nem igaz. De nem hiszem. Szóval, ha tudni akarod, az rendes válasz. No offense, but having cops in the store scares away customers. Szerintem kétségben van. Most a helyes válasz az az, hogy igaz. Igaz? Ez. Az, hogy a... Ha felülről lefelé haladunk, akkor elvileg ez az első, és akkor igaz, de... De hát olyan furcsa fejet vág. Kapcsolat az áldozattal, azt írja. Vagy nem, a kontakt. Utálom, hogy amikor ilyen fejet vágnak. Én sem mondtam volna erre az igazat amúgy. De mindegyiket kétségbe volnám kb. Az összeset. Na nézzük, akkor takarítsunk kicsit a chaten. Azt mondja, hogy... Na, fentről. Azt mondja, hogy... Ó, takarítasz. Ó, valaki szeretné, hogy megnézzük a YouTube-ját, hát akkor megnézzük a YouTube-ját, nézzük. Jajjaj! Én is tudok vajon takarítani? Nem is emlékszem, hogy én vagyok-e itt. 14 feliratkozó, nézzük. Ó, hát az nagyon jó. Azt mondja, hogy videó, öngyilkos leszek, hajrá! Én hiszek abban, hogy az álmok valóra válhatnak. Sziasztok, gyerekek! Én Csepa vagyok. Mit találtál? Köszönöm videó, mivel... Hány éves vagy? Elértük az 500 plusz megtekintést. Ajjaj. Azt a kurva! Ó, ez... Úgy az, amit adtál, ami Flexnek is tettem. Ezt Flex meglátja, jöjjj. Ezt hogy elküldöm neki, vagy nem tudom. Ezek a megtekintések, ezek nagyon jók. Ha továbbra is így fog növekedni a megtekintés... Behívjalak, Ed? Én nagyon boldog leszek. Ja, fent vagy, Ed? Én nem néztem fel a csatornára, de lehet, hogy jobban is járok. Azt mondta, hogy fél óra múlva jön, akkor... Oké. Okay. No offense, but hát kb. Addig fogjuk ezt csinálni szerintem. Átváltott 10... Vagy... Jaj, most... Ed, most... Jaj, most újra kell majd indítani a híve. Hello. Van kép? Hello. Van. Zsír. És nem 4-3, mi? Nem 4-3, csak... Látod? Megcsinálta az kell. Vagy Flex volt valami. Flex elbaszott valami. Mindegy. Szóval akkor ezt... Ja, várjál, nagyban 4-3, csak a kis előnézeten nem. Mit? Oh. Ja, fasz. Oh. Skype-ura. Közben kimentettem ezt a csatornát, hogy meg legyen nekem. Feliratkozom meg minden? Amikor nem akarunk szart találni, akkor is a szart talál meg minket, tehát hogy egyszer nem tudunk elbújni. Na, azt mondja, az áldozathoz fűződő viszony. You and Evelyn close, Mr. Robbins? Many people will be sad she's gone. I'll be one of the few. Igaz. Igaz? Igaz, mert szomorúnak tűnik. Akkor nyomj rá, hogy igaz. I got the impression that Evelyn had been sleeping rough of late. It became difficult for me to have her staying here. Her mother was trying to get her back on the straight and narrow. She's old now. To be honest, you have to have a good reason to want to get back on. McCaffrey ismerete. You know a friend of Evelyn's by the name of McCaffrey? Not personally. Mi volt? Mit kérdeztem? Ismerte Evelyn barátját, McCaffrey-t? Személyesen nem. Jó nyomozó vagy így. Valamit is kezdtem az előbb, mondjam már. Hát félrenéz. Ez... Várjál csak.
A képek azok nem bizonyítékok, akkor ez kétségben van. Ügyes válasz. We're struggling for leads, Robbins. Again. Did she know McCaffrey? She idolized him. From what I gather, the feeling was far from mutual. He seems to peddle a revolutionary stance, fixing the ills of society. You could see how it would appeal to down-and-outs like Evelyn. Thanks for your help, Mr. Robbins. No problem. Hey, I'd like to make arrangements for the funeral. You think I could get in touch with Evelyn's mother? Put in a call to the watch commander at Central Station, Mr. Robbins. He'll be trying to reach the next of kin. Thanks. Get the guy, huh? Evelyn never hurt anybody. Hát majd megint letartóztatunk valakit, akiről azt hiszük, hogy ő volt, de mindig ez egy gyűlöletépős gyilkos, még mindig szabadon van, de már vagy 5 ember van a börtönben emiatt. Őket megint találtak valami pedofilt, vagy hajléktalant, vagy valami ezt. Ja. Ma nekem is volt, hogy ez a játék fontos. Igen? Aha. Nincs amúgy új autó, mindig a régiben, csak ez már leállt. Valamiért nem, valami baja volt. Át kellett szállnom egy másikból. Nem tudom mi baja volt. Az a baj, hogy nem volt benne kerék meg. Nem volt kereke, csak volt. Nem ment annyira már előre. Először ilyen furcsa hangot kezdett el adni, és ilyen furcsa, nem is tudtam ezt hova tenni, hogy miért történt. Give me a break! Tudod mi volt az a hang? Baleset! Várj csak egy picit. Hoppá. Ez igen. Itt történt valami. Már csak egy kicsit ott nem romboltam szét mindent, csak várjunk. De itt történt valami, de már túl későn értem ide, úgyhogy vége. Olyan nem figyeltem. Na mindegy. Phelps! Do you ever shut up? Beszólt neki! Ez az Phelps, jó vagy? Beszólt neki. Végre. Do you ever shut up? Jaj, de jó volt. Ez nagyon jól esett, mert mit szól bele abba, hogy én most... Hoppá! Hogy én most hogyan... Jöttünk! Szólt bele, hogy minden útkezdésnél másik autót kell rontod, nem mindig összetened. Ez fiktív. Drink, fellas. Phelps, Galloway, homicide. We need to ask you some questions concerning Evelyn Summers. I'm Walter Mensch. Evelyn Summers? What is it now? You knew Evelyn? As well as I wanted to know Evelyn. She's a pain in the ass, always coming in here, had your drinks, never had any money. She was in just a couple of nights ago. Did she ever tell you where she was staying? I don't know. I think she was living rough. She had that kind of stunk about her. Who did she drink with? A bunch of these guys. Ask her out. Ez az ember gyanús. What's your name? Grosvenor McCaffrey. Mind if I ask you some questions, Mr. McCaffrey? I'm just a starving writer, detective. What do you want to ask about? Evelyn Summers, and why she was found beaten and strangled in the rail depot on Santa Fe. Okay. I see your point. How well did you know her? I can't say that I knew her. It was more like I was aware of her. Do you have a criminal record, Mr. McCaffrey? Nothing serious. I've had a few skirmishes. Mm-hmm. Volt itt valami vele kapcsolatosan. Hol volt ez? Batman. Valami volt vele kapcsolatosan, de már nem tudom mi volt ez. Szerintem kétségben van. Megengedem, hogy megnyom. You want to save me some time, or do you want me to look up your file? Industrial disputes, strikes, workers' rights, that
Regular fifth column. Persze, hogyha szeretné segíteni, ott van a link Twitch-en. You say you barely knew Evelyn? Yes, that is correct. Hazugság és a könyvet kell elővenni. Amiben Grosvenor McAfee van írva. Nem mered elővenni a könyvet. Milyen név az, hogy... You're lying, McCaffrey. You look down your nose at Evelyn, but you knew her, and you have some idea of what happened. I hope you're holding aces. I'm telling you again, I barely knew them. Why would you lend her your book on metaphysics if you only knew her in passing? Itt vagyok? A Renaissance man like yourself, lending his books to his acolytes. She hounded me about that goddamn book, and then she lifts it from my apartment and lies to my face that she didn't take it, as if she could even comprehend any of it. I saw her go into a hotel with Tiernan last night. They had booze in a paper bag. He's your man. Thank you for the information, Mr. McCaffrey. Cső. Visszakaptam az autóban. Hajrá. Ez az, és két fegyerig még működik. Car 11K, Car 11 King, KGPL. 11 King. A message from Captain Donnelly, return to Central, code 2. 11 King, en route. Let's not keep the man waiting. Nope. Most Centralba mentek? Central unit, 459 suspects to be taken into custody at the trolley station on Lucas Avenue. Stand by for further. Ezt az autót jól megépítették. Akkor most lehet ugratni, nem? Mert? Hát Úton nem van? Centralba mentek? De nem hiszem, hogy arra mentünk. Ja? Ja, vagy arra gondolsz, hogy hogyha visszamegyünk, akkor ott van az domb, és akkor ott ugrassak? Ja. Igen, jó, arra meglátom. kell. Ja, okay. Segíti a nyomozást, hogyha ugrasz egy. Igen, így segít abban, hogy tisztán gondolkozzak az üggyel kapcsolatban. Felszabadít egy csomó adrenalint és pörög tőle az agyad. Meg az autót, hogyha szalud. Hát, a leginkább is az autót. Ja. Slow and steady, come on! Hát ez nem lett meg. Mi? Azt mégis hogyan? Mi ez? Mi ez? Ott valami nem jó. Elromlott a nyomozó. És kicsit benne van a lába az arcomban. Keci. Jó, fasz. De most tényleg? Ez is az én hibám. Kész, meghaltunk egy balesetben. Túlzottan nagyon sokat akartam ugratni. Oké. Már is itt vagyunk, úgyhogy mindegy. Ez a te hibád, Ed.
Hát persze, kinek a faszomnak másnak lenne a hibája? Mindig a te hibád. Vagy a Feri, mert Feri buzi. Hirtre hangváltás. Hova megy ez? Ja, itt kell bejönni. Hát de ott is be lehetett menni másik ajtón. És miért ment körbe, amikor itt is lehet? Látod? Nem akart veled jönni. Kapja be. Lusta volt kinyitni az ajtót. Hova megyünk most? És miért kellett egyáltalán ide jönni? Beszélek ezzel a taggal. The captain is downstairs with Ray Pinker and Carruthers. Downstairs. This guy must have escaped the loony bin. Downstairs. Downstairs. I want to make homicide. I mean, you know you've made it if you got that bad. Pincébe basznak. Guy gave his wife a cat. I said, "Oh, yeah." I don't want to be rude, but you're bothering me. What's this about, Captain? Ray and Mal have some concerns over the Henry and Muller cases, which I don't want aired outside of this room. The evidence is solid, Captain. I agree, Rusty. It's just that corpses keep piling up. Copycats. I've been banging the same drum. But the notes and the lipstick messages. Evelyn Summers, Cartel Classic Carmine. Each woman, same brand, same color. Teresa Terrelson didn't have a lipstick message. Technically, you're right, Rusty. She didn't have any lipstick. But she did have a message. We found it beneath her dress, scraped with a sharp stick. What did it say? You sure you want to know? Ray? As far as we can be sure, it said cunt BD. That's one way of looking at it. Looking at what? Cunt is all about access stubs. You're married. Yours is mortgaged. Some of us like to pay by installments. This guy doesn't like to pay at all. Why are you so angry, Mal? Because I just had to fire one of my assistants. He was a friend of Jameson's. God knows what he might have been up to. Captain, we have good leads in the Summers case. But it's up to you to decide how we proceed. Keep this under your hat for now. Follow up on Evelyn Summers. I want daily reports. We got our orders. Back to the Summers case. Get an address for McCaffrey. He'll have blown the bar. I'll meet you outside. I'm gonna get good and tight. Én megyek, megmondom a kávéfőzőnek, hogy hazudik. Oké. Nem hozták vissza az autónkat. Még mindig ott van fejjel lefele. Nem, a játék végéig ott marad már. Szemétség. Szegény adófizetők autóit kell, hogy elvigyem. Let me pose a question. Depends. What's it got to do with? Morals. Would it bother you to put the wrong person away? Depends. On what? On whether anyone except the poor son of a bitch in the slammer ever found out. Nézzük szét mindenhol először. Miért van ott egy telefon jelezve, mint hogyha beszélnem kellene? Ja, lehet, hogy ki kell derítenem, hogy hol van a lakása, vagy ilyesmi. Lehetséges. Cole Phelps, badge 1247. How could I help, Detective? I need an address for a Grosvenor McCaffrey. Grosvenor McCaffrey. Apartment 6, 126 Yale Street, between Ord and Alpine. Thanks for your help. Ezt meg se tudnám úgy jegyezni ezt a sok számot magadon. Mondom, hogy várja, hagyj írjam. Így elmondja, hogy mi a cím, és akkor... Mit kérdeztem? Odáig se jutok el, hogy arra emlékezek, hogy mit kérdezek, mert olyan sok agyműködést használtam fel hozzá.
Elfelejtesz egyébként már nyomozni is. Elfelejtett milyen munkád, azt nem mindegy. A kocsi nem olyan gyors. Hát nem. If we survive this, it's gonna be a miracle. Ezzel még ütközni se lehet, olyan lassú. Gyalogos is kikerül. Megérkeztünk. Várom a Mafia 3-at? Nem. Lesz Mafia 3? Ja. Oh. És magasról leszarom. Hát pedig végig fogod játszani. Biztos végig fogom játszani. Majd egyszer. I'm Detective Phelps. Homicide. You must be new. What's your shoe size? We're conducting an investigation, ma'am. Do you know the name Evelyn Summers? Sounds like I should. Oh, maybe it could be Jimmy's friend. Jimmy? James Tiernan. He's a pin setter. One day he introduced me to a lady after work. It stuck in my mind. Because she was much older, too old for him. Where can we find Jimmy, Florence? He'll be hopping around the lanes toward the back. Thanks, ma'am. Let's go get him. Let's go get Kit. Na, hogy gyűjtem. Oké. Beakadt az ujjam a farmerem hátsó gombjába, és felhasította a bőrömet. Ügyes. Köszönöm. Kivel kell... Nem tudsz, hol van? Ja? Nem figyeltem, hogy hol hát van. akkor mi volt? Másik. Nem lehet kimenni a pályára. Mekkora is szar. Anyukádat, Feri. Itt fel lehet lehetni olyan? Szívesen. Ez se dicséret volt. Mit mondod? Kivel kell? Várj, megnézem meg. Mit szabotálod itt a bowling játékokat? Kezdj el lövöldözni, az biztos segít. Kell, hogy sürgölődjön. Lőd a bowling golyót a célban. Az igazi kihívás, hogy úttarolj engem. Never get in a fight with ugly people. They have nothing to do. Lőd herém magad, az az igazi kihívás. Úgy sem ered. Ki fel kell beszélni? Biztosan női mosdóba lesz. Az a Fawcett gyanús, aki ott ül. Tartóztasd le. Tartózd le. Tarkó. Na, le van tartózva. Tarkózd le. Tarkózd le. Rúg tarkon, páros lábbal. Kit kell kerestem a kurva életben, nem tudom. Senkivel nem lehet beszélni. Végignyomtam a Space mindenkinél, és senki... Nem, senki nem akar velem beszélni. Nem figyeltem, akarta, hogy beszélj valakivel? Nem mondott semmi már? Valakivel beszélni kell, azt mondta a nő. De Florence-t keressük, de nem találom sehol. Társad nem segít? Nem. Kurva anyját akkor. Do you ever shut up? Senkivel nem lehet beszélni. A játék nem rakta le azt a karaktert, akivel beszélni kell. Lehet. Erőszakolj meg valakit, akkor biztos sokan akarnak majd veled beszélni.
Annyira egyértelmű lesz, hogy ki az, de nem... Senkivel nem lehet beszélni. Azt miért nem? That guy from the papers. Solved that big case. És ki a tulaj? Ki a tulaj? Ideas? Azon az ajtón kell bemenni, nem? Melyik ajtón? Ott ahol a... Pont a másik irányba, és ott szembe van egy ajtó. Egy ilyen sötét színű, vagy ott jöttél be? Ott elfordulsz a pályák mentén jobbra, és ott. Hogy ide lehet jönni? Tiernan! LAPD! De beszartam! De rohadtul befostam azt a kurveget, bassz a teherbe, de beszartam. Ó, geszis kurva anyját csapkod, bassz meg. Ezért nem csak úgy fel kell menni, hanem meg is volt. Autós üldözés. Az nagyon jó. Új autóval. What are you waiting for? Get after it! Még hogy mindenki ott hagyja a kulcsát az autóba. Amúgy. Milyen hangja van ennek a találták fel az árat. Anyád milyen sportkocsi ez tetszik. The lanes attract a fast-living individual with money to burn. Or a middle-aged individual with the need to feel virile. Phelps, you gotta get me closer! Igen, te is closer? At least we've got a suspect. Why do they always run? Már ott van ez a... Nem tudtam volna nyolni ott. Igen, ott van a pisztoly a sofőr arcába, és akkor... Még közelebb! Innen nem tudom eltalálni. Annyira közel volt más keci. Sose voltam sharpshooter. This isn't the killer. We can at least get him for Annyira reckless közelében vagy, hogy egyforma That's unless he runs into a wall and saves us all. Mi a fasz? Hit him! Erre nem Clean this számítottam. asshole off the road. Nem! Jó, nem találtál. Ez hol-e? Ez hol-e? Ezt válhatod neki. Damn it, he'll kill himself. It's alright as long as he doesn't kill us. I'm okay with it. Oh my god, this kid's crazy. He's gonna kill us. That's the end of that. About fucking time. Hát, tök biztonságos hely. Amúgy. Itt melyik is megnéztem a kiszolgatát. Jön a metró és így... Beszélsz és így elbassz előtte, meg ott állsz és folytatod a mondatot. Ja. Uram, tudod valamit az áll... Hát mindegy. Vagy Phelpset basszál a metró és így lesz game over. És van egy fasza új autónk. Most már. Szállj be. Milyen hangja van már? Hova megyünk most? Így. A Töfri lakására menjünk. Tisztára ilyen GTA 4-es hangja van, nem? Kicsit. Nem teljesen, de mint hogyha nagyon hasonlítani az egyik autó hangjára GTA 4-ben. Arra már nem emlékszem annyira, de biztos. Ezt akkor ne tört össze. Jó. Ugrottam! Oh! Oh, yeah! Szép. Gyönyörű volt. Utolsó 10 másodpercben. Imádom. Fölragadtál volna a tetőn. Na hát ezt nem lehet kitörni. Kurva életben. Ez nem az a játék. Az van. Azt sem lehet. Ott nem férsz át. De.
Oh, shit. Fogjuk, hogy itt nem tudom. Ah! Azt! Tudok egy rövidebb után. Jajjajjaj. Jöttünk. Ah! Kurva rally életben. Ajjajjaj. Itt átférek szerintem. Szerintem ott átférek simán. Talán nem. Picsába! Hodi már meg. Ugrató! Oh! Ugrató! Oh! Okay. Te nem figyelted az autóra. De úgyis megjavul majd, nem? Remélem. Jöttünk! Itt vagyunk. Meg kell free. Javult meg. Lakásával. Ez egy csodás volt ez az út. Megjavult meg. Na tessék! Anyád! Fullos! Fullos. Még van időd összetörni még egyszer, mielőtt folytatod az ügyet. Ja, menjünk. Hát össze fog törni, hogy beleülsz legközelebb. Te beleülök és írjuk, visszakapja az előző sérülését azonnal. Tudod, így jövök és akkor így megvizsgálom a korlátot, vagy fél órán keresztül. Ez no. korlát. Ez itt egy ló. Az egy fénykép, vagy milyen faszom? Mármint a képen. Festmány. A képen egy ló volt. Yeah. Lov. Doesn't look like anybody's home. Rügjük be az ajtót. Terrible shame. Means there's nobody to let us in. Want to do the honors, Phelps? Már rég betörtünk és akkor mondja, hogy Galováj. Nem van marad. Galováj. Sok pia. Lelassította az agyát szegénynek. Ó, azt tetszett volna neked, Ed, amikor fellögdöstem a fotósokat. Fotósokat? Aha, voltak itt ilyen fotósok a tett helyszínén, és így fel lehetett őket lökni, és mindenki nekilöktem annak a korlátnak, és így bebaszták a fejüket nagyon csúnyán. Király. De vagy 40-szer, és még vérük is volt ott a földön, nagyon menő volt. Anyád. Nem haltak meg? Nem. Sajnos nem. Na, itt van. Lesz még ilyen tetthely meg ilyenek, ahol lehet majd ezt csinálni. Ja. He said he was at home. Hát izészkit is felrúgtad, nem? And we have Tegnap. Őt is fellöktem egyébként a fotós sasszival, elesett benne, elbotlott. Is that you, Grosvenor? Who are you guys? What are you doing in here? We're from the LAPD, ma'am. Do you know where we might find McCaffrey? I'm his neighbor. Is he in trouble? Look, lady, we need to find him, and in a hurry. Are you gonna give me trouble? He has a pigeon coop up on the roof. He spends his mornings up there when he's been drinking. How do we get up there? Down the hall and up the stairs. Mert kell lemenni ahhoz, hogy felmenjünk. Surely we can ride him up to that. A citation at least. Ez ilyen filozófiai utazás, hogy Utazás? mély pontok, meg lent pontok. Értem. Ez ugyanaz. De a véres inget, ezt meg sem néztük egyébként. Vagy ketchupos. Lehet, hogy ketchupos abrosz igazából. Black Bar balesete volt. Lehet, hogy lehányt a vérrel. Taperolt össze egy kicsit. Az biztos nem baj. Nagyobb már vagy hónapokkal ezelőtt bezárta a chatet, miről beszél, vagy bezárta a streamet. Nem tudom, miről beszélsz. Már réges-régről lépett. Minden bizonnyal. Szerintem Benyoboly kerül engem. Ja. A Miki is csak egy ürügy volt arra, hogy ne kelljen veled beszélnie. Ja, igazából csak elváltoztatta a hangját. Ja igen, azért még direkt be is köszönt, ugye más hangon, Ja. hogy azt higgyük, hogy tényleg ott van. Ekkora egy szenyóboly. Szörnyű volt. Nem akartam azt mondani, hogy genyóboly, de na menjünk. Hát akkor le kell menni, aztán fel kell menni. Ennek aztán sok értelme van. Nem lehet csak simán felmenni? Én meg trinyóboly vagyok. De mi vagy, csak simán felmegyek? És akkor kibaszok a rendszerrel. Igen.
Akkor nem úgy csinálod, hogy a játék előére is szörnyű következményei. Nem mondta, hogy menj le, azt mondta, hogy down the hall. Igen, down the Csak hall, náluk- aztán meg up the stairs. Náluk ez folyosót jelent. Mert buta geci De miért mondaná azt, hogy down the hall, amikor... És tényleg nem kellett. Jó. Folyosó végén, down the hall. Grosvenor McCaffrey! Running on a hangover, McCaffrey? Sit down and we'll talk. Mindig van valami futás. Olyan, mint a down the road. Menj már le! Picsába! Nem! Elkezdenék felfele menni egy kicsit. Jaj. Detektív Down syndrome. My name is Syndrome. Down syndrome. You a runner, McCaffrey? Stay and fight the good fight. Miért nincsen pisztolyod ilyenkor? Nem ártana, ha lenne. Nincs? Hát, hogy veszem elő? Nem tudom. Van erre gomb? Az elején volt. Mi a gombra? Tudja, bánat. De lehet, hogy nincs amúgy, mert a detektívek nem kapnak. Bazd meg! Még a Steam-et is behozom gomb kombinációkkal. Give it up, LAPD! Nem lehet beszállni kocsival és elbaszni? Úgyis olyan közel vagy. Hogy hozzákúrni a cipődet? Elveszed Ha a majdnem pisztolyod és megvan, mi a megdobod rá. fasz? Most... Amúgy. Can't we talk about this? Mindig leverik a sapkámon, ez az első. Kurva Direkt erre mennek. Elkezdi megtaposni a sapkát, meg mindenvel még nem is foglalkozik. Kalapfóbiája van. Tégla fall to the face. Get wrecked. E-wrecked. We need to get downtown and wrap this thing up. It's gotta be McCaffrey. Unless Tiernan set him up. Na. I don't think that asshole Jameson done it, do you? És most el kell menni a rendőrkapitányságra eldönteni, hogy miért nekem történt, gondolom. De nekem ez az egész ügy olyan zavaros, az egész fel... nem tudom fogni most. Annyi ember... Annyi emberünk van. Slow and steady, come on! Merre kell menni? If you think the list is exhaustive, Rusty, Who am I to argue? Listen, let's just work. Help! Listen, let's just work the case at hand, shall we? Then we can sit down and put all the puzzle pieces together at a later date. I'll hold you to that. Hey, come on! The next job, Picsába. you shut your trap. Ennek úgy szép hangja van. Az igen! Egy kicsit csáli már kerék. Like a glove. Kerék. Nincs annak semmi baja. Kerék bejebb van, mint a felfüggesztés. Felületi sérülés. De vágom Húrhab egy kicsit. megoldja. Bazd meg, ezt nem látom itt ez a fa. Az ott váratlan volt. Az igen. Kiugrott a létget. Leszorítom a villamos. De lehet. Megpróbálom. Állj be elé, azt a toll. Elkezd, szüksége van a járművére. Ó, nem, még nem. Akartam még egy ugratni, de nem jött össze. Na itt vagyunk, rendőrkapitányság, most pedig el kell dönteni, ki a jó fiú, meg ki a rossz fiú. Ó, bazd meg, várjál. You sure you can make it stick with one of these suspects, Jeff? It's either McCaffrey or Tiernan, sir. I think Jameson is an aberration. All right. I'll deal with that degraded lunatic myself. He's got some fearful retribution coming. Tiernan isn't one, Caffrey isn't two. I want a confession from one of them. Don't fail me, young fellas. Melyik lesz ez szerinted? Volt ugye a... Azt sem tudom, hogy kik vannak egyet, megnézem a másik faszit, hogy ez most kicsoda. Nagyon meg végig zavarodva ebben az ügyben. Ez nem, a... nem lették nyomozó. Én nem vágom most mi a helyzet, nagyon nem ő benne ebben az ügyben. Megnézzük az egyest először.
Ja, ez a... Why did you run? Ez a... I was the last one to see Evelyn that night. I knew you would think it was me. Az áldozatos szűződő viszony. James Tiernan. Can you describe your relationship with Evelyn? I barely knew Evelyn. Egyáltalán nem emlékszem már milyen bizonyítékai vannak. Ezek soha senki nem keres telefonon, mert mindig mindenki utál, csak ilyenkor nem. Miről maradtam le? Nagyon nem tudom, hogy milyen bizonyítékai vannak most. Tehát azt kérdeztem a James Tiernantől, hogy ő tudná jellemezni a kapcsolatát Evelyn-nek, mert hogy alig ismerte Evelyn-t is hazudik. Vagy hazudik, vagy kétségbe van. Nem tudom, hogy... Én ezt már nem tudom, mert annyira elvesztem a sok bizonyítékból, meg sok emberből, hogy nem tudom, hogy milyen bizonyítékai vannak. Tényleg amúgy mennyire kurva sok van. Oké, itt azt írja, hogy McCaffrey azt vallotta, hogy látta, amint az áldozat bemegy egy hotelba Tiernan társaságában a gyilkos. Tiernan. James Tiernan. Oké, tehát akkor lehet az akár. Szerintem az lesz. Is standing around saying nothing, is this some kind of mental torture? Így van, fogsolja. Oda kúrni egyet Rusty. How can you possibly prove Evelyn and I were more than friends? Nagyon fosik. McCaffrey gave you up, Tiernan. He says he saw you go into your hotel with Evelyn. I met Evelyn at the public library. We would read for a while and then go for a drink. Last night we went back to my hotel room and had some more to drink. I must have passed out. I woke up and she was gone. What time was this? Around midnight, maybe later. And there's no one who can confirm this? No, there isn't. I knew you wouldn't believe me. Persze, hogy nem hiszem el, ki könyvtárba? Hülye vagy? Ki megy könyvtárba? Nézzük. A könyvtár az tök buzis. Az áldozatnál talált könyv. Aristotle's Metaphysics, the book that belonged to McCaffrey. McCaffrey saw her looking at her once and laughed in her face. You're saying Evelyn stole it. She wanted something of his. Ez igaz. Ugye Feri? Ja várjál, hol vagyunk már? Elvesztem itt, hogy hol tartunk. Mit sába? Ez a második James Tiernannél. Az első az hazugság volt. Igen. És akkor mit mondtál másodikra? Mi volt a tipped? Igaz. Gondold át a tipped. Nem jó? De miért faszére hazudnál ezen? Az igazat itt ki kell lőni. Jamesnek a szemét kéne kilőni. Akkor kétségben van. We either hang this on you or McCaffrey. You better give us something. Well, McCaffrey's been in trouble with the law before. I mean, he always makes out it was some kind of labor dispute, but you know, I'm not so sure. Igen, zavarodottan beszélt. James Tiernan, You and Olivia. Evelyn were drinking together last night, and she had no other place to stay. I don't know what happened last night. I don't remember. Kétségben van. Meg tudod erősíteni, Feri? Várj, a harmadik az, hát nem erősíteném meg. Nem-e? Ide másra van szükség. Férfi. Ez biztos, hogy nem mond igazat, mert olyan össze-visszajelke, de mi lenne nekem, mert mi volt a kérdés? Mondjam így. Mi nagyon jól nyomozók vagyunk. Nem, az csak, hogy pontosan tudjam, hogy mi az. Maga és Evelyn együtt iszogattak múlt éve, és ő nem tudod máshol menni. Ez az alibi for James.
tudom, hogy mi történik. Akkor ez itt fentfele jó sorrendben van, akkor ezzel nem kell kiakadjak. Maga is Elevin. Elevin. Eleven. Mennyi cuccod van már itt? Túl sok, mert belefájdul a fejem. Hát, na várjál. Tehát akkor az volt, hogy maga és Evelyn együtt izgattak múlt éjjel, és ő nem tudott máshol menni. Nem tudom, hogy mi történt múlt éjjel, nem emlékszem. Akkor... Hát két tippem van. Vagy az, hogy... Vagy azt kell használni, hogy a halál időpontja az éjfél után volt. Vagy azt, hogy a Robbins vásárolt ital. Melyik az? Ó, itt van egy ilyen. Itt likőrről beszél itt a cuccos. Ez egy Robbins, a bort tulajdonosa, azt vallotta, hogy az áldozat viszkit vásárolt a srácnak a vita után, ez lenne az? Itt ilyesmit látok. Likőrpút császe van itt. Mi majdnem, amit a whisky. You've been fighting with her. You fought and... I'm not lying! She got up and left, that was it! Basz pofán! She left, but she came back. She bought you a quart of whiskey to make it up to you. She told the liquor store owner. You're in deep trouble, buddy. She said she loved me. Igen, csak is ezt szeret. Nézd meg, hogy never stopped talking about McCaffrey. McCaffrey was a writer, and McCaffrey was a hero. McCaffrey cared for the little guy. Did you kill her, Tiernan? Might as well have. Kicked her out. She had nowhere to go. Do you own a car, Tiernan? No, I don't. Have access to a lug wrench? Well, we use a lot of them to clear jams in the pin setting machines. Ez igaz lenne? Már nem emlékszem, milyen volt az arc, amikor kétségbe van. Ez legyen igaz. Azt mondod? Aha. Mennyire vagy ebben biztos? Hát... 3%. Mi a fasz? Szerintem az nem jó, hogyha 300. Nem emlékszem már, hogy milyen arcot vágott, amikor igazat mondott. Volt egyáltalán igaz ideig? Nem volt. Szerintem nem. Nem volt egyébként. Ja, mert ezt az arcot már láttam, akkor ez nem, akkor ez... Csak milyen tudszai vannak? Na megint sokszor... Hoppá. Megdögtem a mikrofon. De a véres kerékkulcson nincsen rajta az ő neve, vagy bármi ilyesmi, nem? Nem, mert csak itt annyit ír, hogy véres kerékkulcs, ezt nem írja. Valami rá volt, nem a bowling ezért volt ráírva? Ja, ez a faszi a bowlingos, ugye? Én nem tudom. Ez volt a bowlingos faszi? Én már nem emlékszem. Picsába. Geci pedig nem volt olyan rég, és én se. 5 perc azon, ami Jimmy volt. Ebben volt egyáltalán a bowling. Igen, azt hiszem. Igen, ő volt ez. Ő volt akkor a bowling. És hogyha jól emlékszem, amikor megnéztem ezért a kerékkulcsot, akkor arra az volt ráírva, hogy ez a bowling, ennek a bowling helynek a neve. Viszont
A kerékkulcsot meg a másik faszi lakásán találtuk. A másik faszi, akit ki akarunk hallgatni. Most akkor mi? Is standing around saying nothing, is this some kind of mental torture? Lőd fel, meg ezt. End of case. Akkor jó, feladom, melyik az Feri? Kétség. Jó, tehát akkor kerékkulcsot később kell használni. Coroner's report says that Evelyn was killed with a wrench. I think you did it and then planted the evidence at McCaffrey's apartment for us to find. We went to his apartment. McCaffrey was up on the roof. Vagyunk Flex, el fogja baszni a képet. McCaffrey went crazy when he found out. He said he would put her out of her misery. He can be very cruel. Ja, már megjelent közben? Oké, hát kihallgatása, elhagyása. Ezt fogom választani most egyelőre. Egyelőre a kihallgatása, elhagyása. Evelyn was missing a ring from her right hand. That's strange. She always wore it. Big black circular disc. Üdvözlök mindenkit. Miféle hangminőség? Mi ez a hang? Mondom, hogy úton vagyok hazafele, bazd meg. I want to talk to McCaffrey. Itt vagyok a Mekiben, meg a Kolliban. Jó étvágyat. Ja, azt hittem csak viccelsz. Mert nem tudtam eldönteni most. Ja, akkor nem kellett volna Nem, de figyelj, ezt hallgass. Szia, szeretnék kérni egy sajtos McCoy menüt. Igen. Az jó egyébként a sajtos. Igen. You ready to answer some questions? I think I have all Nincs. the answers. People who run from the police usually have something to hide. Touché, detective. Let's see where this takes us. Köszi. Milyen áhítattal hallgatjuk, hogy... Hát igen. Kicsit sok most egyelőre az zaj, úgyhogy leteszem, jó? Aztán majd, hogyha lesz, majd otthon leszel, akkor hívlak, vagy valami. Jó, oké, és majd én is írok akkor. Oké, hello. Cső. Cső. Én mögért nem is hallottam, geci. Miért? Mert hogy valaki kaját vesz. Ja. Nálunk nem divat. McCaffrey alibi-je. Nézzük. Evelyn died sometime around midnight. Remind me, where were you? I was at home, writing. I'm working on a manuscript. Hát ezek az arcok, hát vagy nagyon kell szarnia, vagy valami nem stimmel, tehát ez nem igaz. Ez... Van egy csomó cuccot, mi volt a kérdés? Maga biztosnak tűntél pedig ez. Csak az arcát figyeltem. Zirán, ez szerintem hazudsz, bár ez attól is függ, hogy mit kérdeztem. Na várj azt, hogy Evelyn úgy éjfél körül halhatott meg. Emlékeztessen csak, hol is volt akkor maga? Otthon voltam, írtam, egy kéziraton dolgozom. Hát erre nincsen bizonyítékom szerintem. Nincs ez a... Várj csak, nem volt ott egy csaj, aki azt mondta, hogy vagy egy nő, aki azt mondta, hogy részeg volt? McCaffrey azt vallotta, hogy látta, amint az áldozat bemegy a hotelbe. Várjál csak! Utolsó kapcsolat, akkor lehet, hogy ez lett volna az? Na Feri, akkor hazugság és utolsó kapcsolat az áldozattal. Hogy... Ez az alibi a McCaffrey? Igen. Itt ír valami bizonyítékot, de az... Mi az a kapcsolat? Milyen bizonyítékot akarsz te mutatni? Hogy McCaffrey maga azt vallotta, hogy látta, amint az áldozat bemegy a hotelbe Tiernan társaságában. Te más tír bizonyítéknak. Oké. Akkor... A Vikin nézed, te is, Feri? Aha, én is nézem, mert amíg nem voltál, addig engem bízott meg úgy, hogy... De mondom, de a Vikin? Ja, nem, ez a IGN. Ja? Aha. Ja, de azon belül meg ilyen... Ja jó, oké, de az. Akkor... De ugyanazt írja a Wikian is. Oké. Akkor várjál, akkor... Tiernan azt vallotta, hogy... Várjál, akkor... Ha te nézed, akkor nekem nem is kell, betartom. Akkor az lenne, hogy a Tiernan azt vallotta, hogy a McCaffrey megfenyegette az áldozatot?
Én ilyet se láttok itt. Itt mást látok. Jó, mit látszott? Egy torna lettert látok. Eltépett levél. De az csak akkor működik, ha mind a két része megvan. Honnan tudod te azt? Ja? Jó. Hol a picsában van a második része? Oh. Én azt nem vettem fel. Meg a free lovasztalán. Azt írja. Hát... I've not said my piece yet. Megint csak nem lehet felállni innen. Ezt nem értem egyszerűen. Nem lehet egyszerűen felállni az asztaltól. Miért nem lehet felállni, elmenni az ő lakására és megnézni, hogy hol van ez a kurva levél? Nem lehet. Kigondoltam volna, hogy kell a másik fele is, hát miért nem elég az egyik picsám. Ez így nem jó. Azt akkor ilyenkor csak kétségbe tudod vonni? Nem tudok így most mit csinálni. Én nem tudom, hogy ilyenkor mi van. Remind me, where were you? I was at home, writing. I'm working on a manuscript. You're gonna need to do better if you don't want to swing for this. I was having a political meeting in my apartment. Cheese and crackers for the 5th columnist. Some of these people will corroborate your story. I won't give up names of party members. Good. Your funeral. We found the lug wrench that Evelyn was battered with in your apartment, and the note from her mother, and your blood-stained clothing. We have you cold, McCaffrey. You think if I could be bothered to murder Evelyn Summers, I would be stupid enough to leave... De hogyan hallgassam ki, hogyha ki kell választani valamit? Nekem meg kell a bizonyíték. Ez nem így működik. Nem, a faszért nem lehet ilyenkor elmenni, megkeresni, aztán visszajönni. Hát hova sietnek? Ráérnek ezek. Hát vagy ez elméletileg úgy... Ez elméletileg úgy működik, hogy ha van bizonyítékod, akkor ráveled, hogy hazugság, ha nincs, akkor kétségbe van. Tehát itt szerintem, ha nem találod meg a bizonyítékot, akkor a kétségnek is ugyanazt kéne adja. Bár én sokszor nem értem ezt a játékot. Nem. Oké, mindegy. Igaz? Melyik ez? Hol van? Második. Azt mondanád, hogy igaz? Igen. Meglepnél vele. Miért? Nem. Akkor kétségben van. Buta vagy. Nem. Akkor hazugság. Igen. Mi a bizonyíték? You guys got somewhere you need to be? Akkuzáció. Nem tudom, mit jelent ez a szó. De a Tiernan akkuzáció. Tiernan vádaskodás. Vádaskodás? Na most you can prove that I wanted to kill Evelyn? Most ez felbaszott, hogy nincsen meg az a szar. Tiernan is prepared to testify that you threatened Evelyn's life in his presence. Self-preservation. That's understandable. Okay, I'll level with you. Tiernan killed Evelyn. He came to me for help. I listened to him, and he explained why he did it. Tiernan went to you for help. You expect me to buy that? That's how it went down. I told him he made a terrible mistake, but he would be throwing his life away if he went to the cops. I took his things and told him I would dispose of them. But you didn't. Speak to Tiernan. He'll give it up. Tehát amiért nem tudtam ugye megvádolni, vagy nem tudtam ugye azt az első levet, ezért valószínűleg nem lehet ugye megvádolni. És ezért le fogom törölni a játékot, és megbaszhatja ez a kurva játék. Mert egy szájba baszott levélnek a második részét nem találtam meg. Egy ilyen játékok tudsz ki... Én ezt nem fogom folytatni, hogyha ez így fog menni. Ez egy hulladék. I need the jacket on a Grosvenor McCaffrey. Just a moment, Detective. McCaffrey was formerly under surveillance by the Red Squad. Convictions for petty theft. Dishonorable discharge from... Vége a kihallgatásnak. De nem mondod már, tök mindegy, mert már rosszul válaszoltam az egyesre, fogd már fel! Thank you. Most már baszhatom a második részével a levélnek, már azt nem tudom újra megkérdezni tőle.
És kiderül, hogyha csak fele levél is működött volna, akkor megnyúzlaked. Azt írja a Wiki, hogy ez csak akkor működik, hogyha mind a kettő része megvan. We have one more question we need to ask, James. Then I think we will be done. Sure. Go ahead. So Evelyn passed out, and you walked out. What happened next? I woke up in the morning, very hungover. I thought Evelyn would have come back. Kétségbe van. Ja, mindjárt csak olvasom, amit itt tedd másodközben, mert annyi mindenfele kell figyelni. Az neked is meg volt, te hülye? Honnan van ez? Én már nem láttam. Most visszamentünk az izéhez, az első taghoz. Ja. Odáig még... Ah. Melyik ez? Kétségbe van? Hazugság. És mi van ellene? De mit mondott egyáltalán a másik faszi? Most mi van ellene? Itt két új van, az, hogy McCaffrey vádaskodása. Azt valott, hogy innen bevallotta tettét. Olyan van itt? Ja, akkor ezt kell használni. Ja, hogy ez új. Ja, már összekevertem, azt hittem, hogy csak egy új van, mert itt van a Tiernan vádaskodása, meg a McCaffrey vádaskodása, és azt nem láttam ezt az újat. Ja, a McCaffrey-ra van szükség. I know you're lying, James. You went out looking for her. Tell me what really happened. I don't know what you're talking about. How can you say I wasn't in that hotel room? Hogy 40-szer pislogatta, még ezt elmondta. You wound up at McCaffrey's. You were still incredibly drunk. You passed out on his floor. It's time to tell me what really happened. McCaffrey woke me up the next morning. And he showed me the lug wrench and the letter and the box. And he said I came in with him last night. He said that I killed Evelyn. And that it was all over the radio. And that he would protect me. And I don't know, detective, for the life of me, I can't remember a goddamn thing. And I was angry with her. Really angry. I could have done it. Was it me? Nem ő volt az. Nekem a McCaffrey gyanús. Másik volt az, de őt meg nem fogom tudni megvádolni, köszönhetően Ednek. Meg a játéknak, hogy ő szar. Amúgy ez én hibám. Aha. Nem értem, mit gondoltál, amikor azt mondod, hogy hagyjuk ott a másik levélnek a másik felét. You were in the war? Yes, I was. Seeing the things that I saw. It changes a man. I came back here determined to change things. All I wanted was a pen and an opportunity to speak out. You told us before that you had only minor run-ins with the police. You didn't mention petty theft. I've never been in trouble for violence. That's the salient point here, isn't it? Hazugság és Prius. You're lying, McCaffrey. You have a history of violence towards women. How do you turn a couple parking Kriminális tickets and a felvétel. theft misdemeanor into an assault charge? Szép volt, Feri. Nem akarsz elmenni szakfordítónak? Nem, jobban szeretem az illatokat, a you and szagokat. your dishonorable discharge, beating some poor woman near to death in Syracuse. You've never been in combat, McCaffrey. Your whole life is a fraud. She was a goddamn peasant whore. She tried to steal from my wallet. I could have fought for this country. I could have... You beat her because she stole from you. Because she tried to outsmart you. The ignorant audacity of the bitch. What is a man supposed to do? Sit there and take it? How is a man supposed to call himself a man? And Evelyn Summers, a poor, drunken nobody, stole your book. And she got what was coming to her.
Jó, meg a társad így kiabál vele folyton, de lófasz nem csinál az egész játékban. Governor McCaffrey, I'm charging you with the murder of Evelyn Summers. She was a sad lady, never hurt anyone except herself. I hope God finds a way to forgive you. Congratulations, boys, you bagged the fine catch. Another red to boot. Grand. Now, I want you to put this business about a repeat offender out of your mind. Na, végül sikerült legalább megvádolnom, az jó. And neither will the grand jury. You would have Jó, hogy nem azon a kis apróságon múlott az egész. Köcsög. Tök fej. Pultos. Pupák. Feri, te pupák. Annyira jó ez a szó. Na mennyi lesz? Gépjárműkár 9523 dollár. Egy gépjármű? Vagy most ez hogy? Várjál. Anyagi kár 2128 dollár. Na most már van 50 dollár sérülések, az múltkor 0 dollár volt, nem tudom mi az. Király. De legalább költöm a pénzt, úgyhogy jól van. Az adófizető kerülhetnek. 2 darab nyomot nem találtam meg ezek szerint valahol. Én nem tudom, én nem figyeltem. Ja, egyébként Ed, képzeld be az meg, ugye tegnap ezzel viccelődtünk. Hogy? Nem játszotta le azt az átvezetőt, tehát YouTube-on kellett megnéznem. És vagy fél órába telt, mivel állandóan kiakadt a YouTube, meg nem bírta betölteni a videót 360p-nél nagyobb felbontásban, ezért 360p-ben néztük meg. Mert a YouTube egy jó oldal. Azt a geci kurva bassza meg, YouTube, szép volt. Hát meg ez a játék, hogy nem baszott lejátszani ezt az átvezetőt. Tehát hogyha most elnyomtam volna, akkor ezt nem látnánk legközelebb. Akkor megint meg kéne nézni. We have lost most of Shaughnessy and Dunn's squad. The gunny is dead, first platoon's in worse shape. That medic is either crazy or the bravest man alive. Then we rally with the first, then try for the Namboos. It's sheer to the left. To the right, it goes right through a pass with 2 Namboos and Infilade. Mate, we can lose everyone. Lieutenant! Get back off this fucking bridge! They'll start walking the mortars back to their own positions! We only have minutes! I'm in charge here, Sergeant! Get your men off the bridge, Lieutenant! What's your unit, Sergeant? We don't have time for this, Lieutenant! What's your unit, Sergeant? I company 22nd Marines, Lieutenant, and we just saved your ass by fording the river. My orders are to reconnoiter the... I think that point is now moot! You have 10 men left! My orders are to save what's left! Move out! Hozta menni magammal. Nos igen. Akarok egy kis szünetet tartani, mivel ugye live-ot tartunk, ez így annyira nem egyszerű, úgyhogy... ja, hogy lőn. Megállítsam addig és akkor visszajövünk? Én most szerintem elszivárgok. Neked ugye menned is kell. Van egy kis dolgom, ja. Jó, oké. Aztán szerintem én ma már nem jövök haza. Oké, akkor egyelőre ennyi volt ez a stream, és akkor majd meglátjuk, hogy folytatjuk-e vagy sem. Nem tudok semmit se ígérni. Úgyhogy viszontlátásra. Viszlát.